Sziasztok, én Szeli vagyok, üdv újra itt a csatornámon. Ebben a videóban több dolgot is meg fogok nektek mutatni, amiket mostanság rendeltem, vagy vettem helyben. És direkt nem egy külön rituálsz, vagy egy külön Karl Lagerfeld, vagy egy külön Shein, hol lesz, mert tényleg mindenhonnan csak egy-két-három dologra tettem szert. Talán a rituálsznál vettem több mindent, de úgy voltam vele, hogy inkább most egy ilyen együttes videót készítek nektek, ahol megmutatom a legutóbbi szerzeményeimet, ha érdekel, akkor tarts velem! Kezdeném három sínes ruhadarabbal, mert véletlenül se szeretném ezeket rárakni a kanapéra, mert instant szőrösek lesznek. Már itt is van mind a három a kezemben, és kezdjük akkor mondjuk a kedvencemmel, amit láthattatok a borító képen, tehát az index képen. Az ez. Hogy gyönyörűség. Nem tudom szavakba önteni, mennyire imádom ezt a ruhát, mondjuk bele is került 40-valahány euróba. És ezt amúgy csak azért rendeltem, mert a képen eléggé extravagánsnak tűnt. Á, és koszos! Nem tudom, hogy ezt lehet egyáltalán mosni. Na mindegy, majd koszosan fogom hordani. Szóval azért rendeltem, mert eléggé extravagánsan nézett ki a modellen a képen, és úgy voltam vele, hogy 40-valahány euróért nem fogok ruhát rendelni. Úgy is visszaküldöm, de próbáljuk már föl, hogy tényleg ennyire jól nézek ki, mint a képen, és hát igen, minden elvárásomat felülmúlta. Gyönyörű alakon van benne, a mellénél párnázott, szóval melltartó sem kell hozzá, és emiatt nem néz ki hülyén, hogy itt van még egy pánc, szóval baromi jó. Nagyon szép a színe, hogyha kicsit le van barnulva, az ember úgy nézel ki, mint egy görög istennő. És rég nem kaptam ennyi dicséretet, ráadásul plusz még idegenektől is, tényleg rég nem kaptam ennyi dicséretet, mint ebben a ruhában. Idegen nő mondja nekem, hogy mennyire gyönyörű, és hol vettem, és hogy milyen gyönyörű alakom van benne. A munkahelyen is megdicsérték. Kell lennél több? Ebben a ruhában voltam shoppingolni. Azt is látjátok majd, hogy abban az outletben mi az a két több dolog, amit még vettem. És én annyira nem figyeltem az emberek reakcióját, de ehhez még egy magas sarkú cipő volt rajtam, be volt göndörítve a hajam. Tök jól le voltam akkor épp, hát kicsit égve, de mondjuk azt, hogy barnulva. És párom állítása szerint az összes nő megnézett engem, de kicsit így irigykedve, hogy így tudjátok, ez a tipikus ilyen, de jól néz ki. Párom állítása szerint, és tippelek, hogy a férfiak is megnéztek, szóval köszönöm, ruha! A következő sínes darab az eléggé egyszerű, sajnos ez így most nem mutat semmit, és nem is fogok bevágni videót, mert nincs kedvem felpróbálni, de lent linkbe mindenképp belerakom ezt a három sínes ruhát, és akkor ott majd meg tudjátok nézni, hogyha érdekel, hogy képen milyen, mert csodaszép. Amúgy, aki látta a Wall Street farkasát, abban Margot Robin van egy ugyanilyen színű kék ruha, egy valamilyen partin, ahol először találkozik a főszereplőnkkel. Nem olyan a szabása a ruhának, de ezt felvettem szőke göndörhajjal, enyhén lebarnulva, és úgy éreztem magam. Ja, és ez nekem is fel volt itt tolva a napszemüveg. Mondom, annyira ismerősnek nézek ki, tudjátok, hogy én mondom, mint hogyha én már láttam így volna így ezt az összképet, és akkor ugrott be, hogy szerintem Margot Robin volt ilyesmi, meguglisztam, és hát mondom, én tökre így érzem is magam, mikor felveszem ezt a ruhát. Egyszerű, tehát látjátok, baromi vékony az anyaga, mondjuk most is van fordítva. És megpróbálom megmutatni, hogy a felső része az olyan, mint egy crop top, látjátok, hátul rövid, viszont elől van, össze van varva az alsó része, tényleg nem tudom, hogy fogjam meg, na így hülyét csinálok magamból, jó? Na szóval így van összevarva, és itt az oldalad kilátszik, szóval a köldököd az takarva van, meg a derekad is takarva van, meg a melled is takarva van, viszont így a kettő között ilyen háromszögben, vagy hát így ilyen deltoidban, hogyha oldalról nézzük.
úgy kilátszik az oldalad, és szerintem nagyon-nagyon szexi, hátulról pedig olyan, mintha két részes lenne, szóval hátul a... Hát igen, az előbb rosszul mondtam a deltoiddal, mert hátul komplett látszik így egy csíkban a hátad, viszont a melltartópánt az nem látszik, szóval tökre jó magasságban van, a segged sem lóg ki belőle, és az egyik oldala, azt hiszem a bal oldala, hogyha jól emlékszem, igen, azt hiszem a bal oldala, az pedig meg van így slitzelve, ami egy kicsit magas, szóval nem tudom, hogy látjátok, hogy azért ez egy kicsit magas slitz. Szóval, miután az ülésből felállsz, akkor nem árt kicsit lehúzni, mert konkrétan olyan magasan van a slitz, mint hogyha egy bugyi lenne. És oké, hogy nem villantasz, mert csak egy slitz, és ez egy tapadós ruha. Szóval az egyik lábad full látszik, de amúgy bugyi, meg másik láb az nem. Szóval nincs is baj, de mondjuk az irodában én kicsit feszélyezve éreztem magam néha, mert nem tudtam, hogy ennyire merész ruha lesz. De úgy éreztem magam benne, mint egy kibaszott sztár, szóval annak ellenére, hogy ez egy olcsó, azt hiszem 10 euró körül volt, és vékony anyagból készült, full egyszerű ruha, annyira brutálisan szexi, hogy az hihetetlen. Folytassuk a harmadik síínes ruhánkkal. Ez baromi hosszú, szóval itt is azt mondanám, hogy kattintsatok a linkre, nézzétek meg, hogy érdekel, hogy a modellen hogy néz ki, mert élőben pontosan ugyanolyan, csak annyi a különbség, hogy élőben sokkal szebb a színe, ez egy gyönyörű szép, tipikus rózsa-vörös árnyalat. És elől ilyen, eléggé mély a kivágása, de én ezt melltartó nélkül vettem fel, oké, hogy egy szilikon mellen, vagy nagyon csodaszép, kerek, feszes, nagy melleken ez a ruha, ez tény, hogy sokkal jobban mutatna. Viszont még az én kis melleimmel is melltartó nélkül azt mondom, hogy ilyen wow, tipikus ilyen nyaralás során a tengerparton sétálós, és ez egy hosszú ruha, tehát látjátok, egy földigérő ruha, viszont elől kettő slitz is van. Szóval itt középen van egy ilyen anyag, ez megy úgymond a lábad közé, és itt van egy slitz, meg itt van egy slitz, és amikor lépsz, nem mindig látszik ki a lábad, viszont ha kilátszik, akkor olyan, mintha végig lenne slitzelve már-már a bugyi vonaláig, szóval ez nyárra, nyaralásra tökéletes. Esetleg alávenni egy bikini bugyit, hogy ne legyen túl gáz, hogyha esetleg villantanál, de mivel hosszú és van súlya, annak ellenére, hogy ez egy vékony anyag, de hosszú, és azért van súlya, akárhogy lépsz, mindig lesz a lábad között anyag. Hátul pedig amúgy full hátvillantós, X-be megy ez a két párt, és amúgy ennyi, amúgy pedig tök üres a hát. Szóval én ezt tényleg inkább csak nyaralásra tudnám ajánlani, mivel mély a kivágása és icipici vékony a pántja, ezért biztosan nem ajánlanám esküvőre, túl sokat mutat ahhoz, de nyaralásra tényleg, amikor majd le vagy barnulva, és arany ékszer van rajtad, és mondjuk naplemente van, és fúj a szél, akkor ez ilyen, és akkor fújja mögötted ezt a nagyon-nagyon lenge, vékony anyagot. Nagyon fellógattam a ruhákat, hogy tényleg ne legyenek itt tiszta szőrösek. Folytassuk kettő termékkel, amit a Chibónál rendeltem. Ebből az egyiket azt már ki is próbáltam. Az egyik egy gyönyörű szép menta zöld színű torta. Hát nem tartó, de egy ilyen torta alátét, egy ilyen torta állvány. Ja, itt a képen látjátok, hogy milyen, de szerintem egyértelmű. Azt hiszem 10 euró alatt volt, talán 8 rémlik, és gondoltam, hogy ez egy tök jó dolog, mert most jön a nyár, járkálnak az emberek egymáshoz grillezni, meg most itt van az Európa bajnokság, járunk egymáshoz esetleg focit nézni, én mindig viszek süteményt, általában többet is, és akkor tök jól rá lehet rakni egy ilyenre, és szép. A másik pedig egy, hát hasonló, hanem ugyanolyan szép menta zöld színű tepsi, aminek viszont van egy teteje, ki lehet klappintani a fogókat,
és én még nem zártam be rendesen. Amúgy van már egy ilyenem rózsaszínbe, onnan tudom, hogy ez egy tök jó cucc. 10-valahány euróba kerül, viszont annak már tiszta karc, meg tiszta rózsda az alja, meg már le van jövő, már hogy belülről az alja, meg le van jövő az ománc, szóval, ja. Szóval, van ilyen fogója, megsütöd a süteményt, kihűlt, rárakod a tetőt, és már viheted is a haverokhoz, nem kell átrakni tálcára, nem kell mit tudom én mit csinálni, lefedni alufóliával, és félsz, hogy belemegy a kosz, vagy kocsiban belerepül a kutyaszőr, mint ez például nálunk, könnyen megeshet, és tök király. És ami plusz, nem tudom, látszik-e így videón, hogy van benne egy ilyen hát alátétszerűség, ami lyukas, ez pedig arra tökéletes, és ezt a funkcióját teszteltem most le, hogy ezt belerakod a tepsibe, és muffinokat tudsz beleállítani. Hát látszik, nem is mostam el még szegény, nem is fogom. Szóval beleállítod a muffinokat, ugyanúgy lefeded, és akkor a muffinokat is tökéletesen, problémamentesen tudod szállítani a partira. Rohadt jó, ez relatíve drága, 14-15 euró kuponkódok nélkül. Szerintem rohadt jó, és a színe is gyönyörű, szóval... Na, van még itt kettő tasakunk, de ebben vannak más dolgok is, illetve nem, ebben csak egy dolog van. Szóval, nem akarok nagyon nevem furcsán viselkedni. Ebben a rituálszos tasakban van még egy sínes dolog, amit úgy nem tudom, hogy mutassam meg, mert ez egy fehér nemű. Meg van egy-két cucc az e-havi beauty boxokból, amikről most nem csináltam unboxing videót, mert nem volt kedvem, de amiket megtartok belőlük, azt megmutatom, elmondom, melyik melyikből volt, és aztán folytatjuk a rituálszos dolgokkal. Szóval ezt a fehér neműt, de inkább csak a felső részét a Shein-től gyorsan megmutatom, mert ezt is most nemrég szereztem, szóval megmutatom. Ez egy csipkés melltartó, vagy hát egy ilyen fehér nemű felső. Nagyon-nagyon szép, SS méretben rendeltem, vagy XS-esben, de nekem kicsit túl nagy, hát látjátok, eléggé széles a, hát ez a keretje. Amúgy szerintem nagyon szépek rajta a virágok, és ehhez van egy olyan, ugyanilyen bordó bugyi, hogy igazából kb. Mint hogyha nem is lenne rajtad bugyi, van egy-kettő pánt, amik össze-vissza a Krix-Kraxba mennek, és ez volt nem tudom hány euró, de abszolút tudom ajánlani a Shein-es szexi fehér nemüket. Én nagyon sokszor láttam már őket Facebookon is reklámokban, meg a Shein oldalán is többször találkoztam már velük, és egyelőre jónak tűnik, most berendeltem még legalább. Ja, szóval... Karl Lagerfeld! Voltunk a Wertheim Village-be, az Wertheimban egy designer outlet. Volt már erről hol videóm. Szóval voltunk a Karl Lagerfeldbe, 34 euróért vettem egy pólót, amit utólag kicsit megbántam, de szarni bele. A táska gyönyörű, keresztbe le volt ragasztva. A csaj kijött a pultból, a kezembe adta. Szóval ki volt nyalva a seggünk a vásárlás során, és egy ilyen kis, nagyon fancy kis tasakba rakták bele a blokkot, szóval ez is pluszpont, és mondta, hogy még be is csomagolja nekem a pólót, amit vettem, de úgy volt becsomagolva, olyan profin, hogy így azt hittem, hogy oké, ezt most szedted ki a lágerből, mert még bele volt hajtogatva, sejem papírba megy, anyám kinyom. Hát én nem raktam vissza ugyanúgy, mert nekem erre nincs türelmem. Ez egy tök egyszerű fehér alapon Karl-lal és csupettel ellátott logós póló. És már most látom, hogy ez a fekete cucc rajta, ez nagyon vonza a szöszöket, szóval gyorsan vissza is csomagolom. XS-es méret amúgy, tök jó stretchesnek tűnik, nagyon puha az anyaga. Na, térjünk rá erre a jó nehéz rituálszos tasakra. Viszont azokkal a dolgokkal kezdem, amik nem rituálszosak. 5 termék az e-havi beauty boxokból, ebből pedig azt hiszem 3. Ez a 3 van a goodie boxból,
Az első az a Rescue Me márkától, egy ápoló hajmaszk, vegán, E-vitamin, keratin, aminosavas, szilikon mentes, és azt írják, hogy bőrgyógyászatilag tesztelt. Ezt megtartottam, azt hiszem, még egy valamit megtartottam, de az cégen van, az egy ilyen hűsítő, ilyen roll, egy ilyen kis számlatti görgős izé. És egy cuccot pedig már eladtam, illetve jött a Crushbox is, ami ugye a Goodieboxnak úgymond a kis testvére, ami 3 havonta jön, és 4 darab smink van benne. Ott az egészet eladtam, mert egyik se tetszett, de ezt megtartottam, mert szívesen kipróbálnám. A következő az Evoluderm-nek egy zselés, testápolója, egy detox ápoló, kókusszal és zöldtea kivonattal. Ezt először nem akartam megtartani, mert nem szeretem a zselé állagú dolgokat, és hát a kókuszt azt úgy szeretem, de nem vagyok érte annyira oda. De aztán megláttam a fórumon, hogy mindenki keresi, és mindenki írja, hogy úristen, ez annyira jó, és imádom, és van-e valaki, aki eladja, mert hogy interneten nem lehet rendelni, és úgy voltam vele, hogy jó, tehát hogy ennyire jó, akkor én is letesztelem, és ha nem tetszik, akkor még egyszer használtan is biztos el fogom tudni adni, szóval kíváncsi vagyok, hogy a többiek miért vannak oda ennyire érte. Ez pedig egy cici maszk. A Mikura márkától egy boob mask, mint ahogy írja is, és ez olyan, mint az arcmaszk, egy ilyen kis nedves lap igazából, csak hogy ezt a cicire kell ragasztani, elvileg a bimbónál ki van hagyva rész, és azt írja, hogy feszesít, öregedésgátló és moisturizing, szóval az azt mondja, hogy ilyen nedvességet ad, vagy ápol, vagy ilyesmi. Hát mondom, ezt már csak a poén kedvéért is kipróbál. A következő termékünk az a Rituals-nak a Ritual of Mer terméke. Ez egy body mousse to oil, ami elvileg olyan, hogy fürdés után kell vele bekenned magad. Először habos lesz, mint hogy mousse, ugye, hogy hab, és utána pedig ilyen krémes állagú, mint hogyha belennél olajozva. Nem próbáltam még ki, de ki szeretném. Amúgy édes narancs és cedar, az szantálfa? Mindegy, nem tudom, talán szantálfa magyarul. Ki fogom szerintem próbálni, ez pedig a Glossy Boxban, a júniusi Glossy Boxban volt, ugyanúgy, ahogy ez a termék is, ez pedig egy szempillaspirál a Plum and Poppy márkától, egy Curl and Volume, szóval volument és volument adó és göndörítő szempillaspirál. Tudjátok, hogy én imádok szempillaspirálokat tesztelni, szóval ez számomra egyértelmű volt, hogy megtartom. Full egyszerű a tége, és sajnos én ezt annyira nem szeretem, de attól még leteszteljük. És akkor most nézzük, hogy mit rendeltem a Rituals-nál. Nem rendeltem, vettem. Valahányszor a Wertheimville-ben járunk, mindig bemegyek a Rituals shopba, mert most is olyan cuccokat vettem, amik 60%-kal le voltak akciózva, és meg is mondanám az árukat. Mielőtt még elkezdem, mondanám, hogy vettem még pár cuccot, ami már nincs itt, mert már el is adtam. Lehet, hogy én vagyok a hülye, hogy megveszem tök olcsón az outletbe, aztán eladom drágában interneten. Lehet, hogy ez egy totál geci húzás, de... Mert hogyha meg nem veszi meg senki annyi pénzért, amennyit én kérek érte, akkor megtartom, és tök olcsón van Rituals cuccom. Na de hogy pontosan mire gondolok? Kezdjük azzal, hogy a Ritual of Tsuru, úgy megyek, ahogy sorrendben van a számlám, végül úgy döntöttem. A Ritual of Tsuru az egy limited edition kollekció a Ritualsnál, egy ilyen piros, arany és daru van rajta. Vettem 2 darab illatgyertyát, ami eredeti árán 25 euró, és 60% kedvezmény volt rá, szóval a 2-ért fizettem 50 euró helyett 20-at. Az a baj, hogy kamerában nem tudom nektek megmutatni, hogy milyen irtózatosan jó illata van. Karácsony illata van. Nincsen ráírva, hogy milyen illatjegyeket tartalmaz, pedig nagyon szívesen elmondanám. Csak annyit ír, hogy 50 óráig tart, még elég. És lazító illatgyertya, egy kívánság a boldogságért, az ami ráírva, és amellett, hogy isteni
fahéjas, szegfűszeges, szóval tényleg ilyen karácsonyi illata van. Még karácsonyan is néz ki, hát nem gyönyörű. Vettem kettőt, egyet magamnak, egyet pedig már odaadtam anyukámnak. Mert valahányszor shoppingolunk, mindig viccből megkérdezi, hogy nekem nem hoztatok semmit? És most úgy voltam vele, hogy tuti meg fogja kérdezni, nem elhoztunk neki semmit, szóval majd ott leszek, hogy de, hoztam! Mert úgy fingom nem lett volna, most vegyek ruhát anyumnak az outletben, ez arany, ő ráadásul szeret arannyal dekorálni, és még nagyon-nagyon jó illata is van, szóval ezt megkapja. Szóval 10 euró volt egy ilyen hatalmas, nagy és nehéz, gyönyörű és illatos, rituálszos, limitált szériás illatgyert. A következő a Ritual of Shadow termékcsárból egy body cream, ami már nincs meg, de tudjátok, a body cream az ilyen jó nagy tégelyben van, alul zöld, felül pedig fa a tekerője, és azt 18,50 € helyett vettem 7,40 €-ért. A következőt szintén eladtam, ezt ma nem, még nem adtam fel a postán, elfelejtettem. Szintén a Ritual of Tsuru termékcsár, ez a piros darus. Ez pedig egy body scrub, ugyanúgy ilyen nagy tégelyben van. Az pedig 14,90 € helyett került, 5 € valamennyibe, most nem fogom tudni pontosan kiszámolni. Szóval szintén sokkal-sokkal olcsóbb. A következő a Ritual of Holy márka, ez is egy limitált kiadás, azt hiszem, de nem vagyok benne biztos. Ez pedig egy shower jelly, szóval egy tusoló jelly. Ez 6,90 € helyett 2,76 € Egy rituals termék 2,76 € könyörgöm, és ráadásul ez egy ritka kollekció, legalábbis nem nagyon láttam még üzletben, mindig csak online. Az illata nekem annyira nem jön be, ezt is azt hiszem már eladtam, de még nem fizették ki. És ilyen tényleg ilyen zseli, ilyen kocsonyás állaga van. Igen, szóval a következő a Ritual of Tsuru, megint ez a darus dolog, ez pedig egy tusoló olaj, és rá vannak ragadva. Tudjátok, ilyen elektromos töltöttségű kicsit az üvege. Szóval ez 8,50 € helyett került 3,40 €-be. Konkrétan a DM-ben kapsz 3,40 € valamilyen tusoló olajat, nemhogy rituálszosat, és ráadásul limitált szériás. És tippelek, hogy ennek is ugyanolyan jó illata van, mint a... de jó, Jézusom, de jó, mint a gyertyának. Itt viszont rá van írva, hogy az illatjegye arany és fenyő. Amúgy tényleg fenyő illata van. Frissebb illata van, mint a gyertyának. A gyertyának inkább ilyen édesebb, ez még inkább friss. És ebből szerintem legközelebb veszek még, hogyha valamikor megyünk, és még van, mert tényleg jó az illata. De sajnos már azt hiszem ezt is eladtam. Az utolsó előtti cucc az a Ritual of Shadow-tól egy foaming shower gel, szóval egy ilyen hab állagú tusfürdő, ez pedig 8,50 € helyett 3,40 € volt, mint az előző olaj, és szerintem irtózatosan szép a tégeje, és ezt is eladtam már. Szóval a gyertyát tartom meg, és ezt az utolsó termékünket, ez pedig a Ritual of Shadow termékcsalád, és ez egy test permed, 17,50 € helyett 7 € volt, és kicsit olyan, mint egy parfüm, matcha, tea és bambusz illata van amúgy. Annyit ír, hogy egy vitalizáló testspré, testpermet. Annyira spa illata van. Hát tényleg, hogy nem tudok megmutatni nektek így videón keresztül illatokat, mert annyira jó. Ilyen citromfűves bambusz, nem tudom. De Isten. Hát ennyi lett volna ez a haul videó, igazából a legújabb szerzeményeim videó. Biztos van még olyan cucc, amit most nemrég vettem, csak elfelejtek, vagy már elraktam, és emiatt felejtettem el. Mindegy, az biztos nem volt annyira fontos. Van egy új telefontokom, de az
most lusta vagyok elnyúlni a telefonomig. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornámra, hogyha még nem tetted volna meg, és legközelebb újra találkozunk. Sziasztok! Ja, igen, van még 3 új CD-m a kocsimba. Ja, meg jut eszembe. Még ezt az arany bizsú kiskarkötőt vettem még.